Üdv mindenkinek, sziasztok! Miközben itt az uzsonnát megeszik a fiúk, addig én elmondom, hogy a mai adásban lesz egy jó kis egyes golf, ami hát ránézésre is látszik, hogy nem feltétlenül széria, és lesz előtte, vagy lesz mellette, nem előtte, utána, egy első szériás NA Mazda MX-5, ami nagy kedvencünk, ugye, maga a Mazda MX-5 az a fiúk egyik legkedvesebb játszós autója. Most próbáltunk abból Borovics Eszter most könnyes szemekkel nézni a műsort. Mert neki is az? Nem, csak mint Mazdának a PR-osa, hogy még ilyet mondjuk nekünk az egyik kedvenc annyira autó. Kedves nekünk, hogy egész évben állt tavaly. Úgy vigyázunk rá. A sajátotok, de úgy összességében a Mazda MX-5-öt, mint autót nagyon szeretitek. Egyébként annyira szeretjük, hogy nem is megyünk vele már. Most nem a sajátotokra utaltam, hát a komputerkiküldős világban, hagyjad már. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Urak, a golffal fogunk kezdeni. János, ha jól tudom, tele van a szája. Csabi, hogy vagy itt délután? Nem tudom, nekem mikor hallottam, hogy Golf 1 Cabrio lesz, a lelki szemeim előtt Udo Brinkman is egy fehér Golf 1 Cabrio. És ahogy repül be a Mert szerintem Magyarországon mindannyiunknak ez így van. Igen, és hogy zöld, ez teljesen kizökkentett, úgyhogy most nem tudom. Ahogy rágugol ugyanarra a nőre, akit később apukája elvesz feleségül? Jó, hát ez a része nem volt. Érdekes, nekem ez maradt meg. Nem tudom miért, de hogy... Közben lenyelte Jani is. Krisztina sorsa maradt meg érdekes módon. Ki az a Krisztina? Ő volt, akit először töf-töf, és utána apu meg elvette feleségül, tehát onnantól hirtelen a mostoha anyja lett more. Na, János, a töf-töf után. Mit kell tudni az egyes golfról? Na hát ez olyan, mintha Udo Brinkmannak... Csajozós autó. Igen, hegyi versenynek tűnik. Hiszen neki is sikerült. Azt tudjátok, hogy ő is ilyen szoftpornóval kezdte? A színész? Ő is, mert te is? Ja, nem, én nem. Nekem rövid volt hozzá de ő azzal kezdte. Lassan elszabadult ez a... Nem, láttam olyan kezdjük szoftot. előről, vagy jó lesz nem, így? ezt én szeretem. Láttam olyan szoft ütlegelős filmet, ahol Udo Brinkman fiatal korában volt még. Ütlegelős. Elnézést. Jó délután van, bocs, mindenkitől ne haragudjatok. Ilyen pohárba kapott inni, hát nem tudom mi volt benne. Adri hozta. Ma még szóval az olyan autó, mint a Udo Brinkman hegyi versenyzőnek képzelte volna magát, mert hogy így át van alakítva egy versenyautónak, úgyhogy nincs benne cső, meg eleve egy kabriót ki. De valaki Németországban ezt átépített és úgy vették meg. Gyakorlatilag ugye versenyfutómű van alatta, látod, hogy milyen széles a nyomtáv, tehát hogy valami egészen elképesztő. A 3-as Golf GT-nek van a motorja benne, de Sper, Sinterkuplung, tehát hogy igazából minden ki van cserélve. Úgyhogy nagyon érdekes. GTI Cabrio plusz. Igen, plusz. Mit mondod, a tulaj szereti? Igen, hát szereti, hogy ne. Tehát, azt mondta, aki építette, hogy akkor lenne ideális, ha még egy centivel lejjebb lenne az eleje, csak akkor már azt mondják, hogy nem lehetne átmenni semmit, mert így is mindig leér az alja. Tehát, hogy ez egy igaz ilyen játszós autó. Furcsa, hogy nincs teteje, tényleg ez az egyetlen. Főleg ebben a korban még a kabriók hát nem a merevségükről voltak híresek. De talán ebben a korban még nem jelentett igazán többletcsúlyt az, hogy kabrió, nem? Hát pont ezért. Igen, mert elvettünk föntről, de nem merevítettünk hozzá. Volt egy ilyen teszt, amikor ezeknek a kabrióknak a merevségét, és ott azt firtatták, hogy itt merevségről vagy hajlékonyságról kell beszélni inkább. Hát volt olyan kép, amikor ilyeneket csináltak, hogy a kocsi elé egy bekanyarod, a hátulja meg így el volt tekeredve. Hát meg ugye ez a régi világban még emlékszem, hogy amikor be akartuk csukokatni a tetőket, de járdán álltunk. Hát akkor... Már az a ferdeség sem. Igen. Hát ugye abból is ugye nagyon gyorsan lett hozzá plusz ilyen merevítő az aljába, amit lehetett venni ilyen feláras extraként. Mert hogy ezek úgy csavarodnak még. De úgyhogy ez egy ilyen hegyi versenyautó kabriónak átszázva. Akkor megkérem a két Udót, hogy játsszák le. De azt még nem mondtam, hogy igen, hogy 3-as Golf GT motor, és ugye 16 szelepes? Vagy igen, 16 szelepes, és még fel is van tuningolva, tehát néztem, hogy leomlő meg mindent, tehát 180 lóerő még, hogy teljes legyen a... Azért, az egy Golf 1-be azért picit leesett az állam. Igen. Majd maradjunk annyiban. Játszátok le, és melegítse meg az a valaki, aki majd... Szerinted én mit fogok? Udo.
Ez hülye. 3. Így te fogsz menni, mert hülye vagy. Különben is ettél már megint sokat. Ő még eszik. Aha. Mész? Jó van. Ezekkel a proteinszeletekkel nem tudom segíteni. Aha. Csak a tetőnbeugrás működik. Jani bácsi! Hoppá! Megvan! Ne csung majd be, légy szíves. Ennyire? Amikor majd visszajöttél, hagyd már nyitva, köszi. Azt nézem, hogy ilyen bőrterzék kormány van benne. Kuplung is acélos. Igen? Aha. Nem túl kicsi a kormány? Azért hallani, hogy bugybarékol. Keményen néz ki, te. Olyan, mintha a kerék nem ez az autóhoz lenne való, tehát hogy úgy kiebb lóg egy picivel. Figyelj, van benne akarat, ahogy így hozzáér a Kíváncsi gázhoz, nem? leszek, igen. Nagyon. Kíváncsi leszek. Nagyon, ez nagyon kis viccesen néz ki. És tényleg elképesztő alacsonyan van. Nagyon. Versenyautó stílusa van, tényleg. Váltásidő volt egy picit hosszú, de azt tudjuk, hogy húzza a belét. Kis gokár. Kicsit olyan nekem hátulról nézve, mint ami volt most ilyen vicceskedés, tudod, hogy a Mazepinnek ilyen segédkereket kéne főszerelni. Hogy annyira kívül van, nem? Igen. Még két kereket így kitámasztott neki. Rácsináltak, igen, voltak ilyen mémek. Akkor biztos lenne olyan verseny, hogy nem. Szerintem meg ilyen Dodgem style-ba körbe kéne rakni ilyen ütközővel. Nem, viszont ilyen, hogy bátrabb menést várnék tőle. Igen, egy tehát, hogy kicsit. kíváncsi vagyok, hogy mit fog mondani, mert látszik, Igen. hogy nagyon óvatos. Igen. Holott az adatok, meg amiket elmondtak róla, meg ahogy látjuk, hogy működik, én azt gondolom, hogy lehetne ezzel durvábban menni, de valamiért látszik, hogy tart tőle. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy miért. A gázpöccsel vált vissza. Na, most már jobb. Igen, most kicsit jobb volt. Igen, Az előző igen, körbe. igen, a második kör egy picit jobb volt, tehát hogy még nem volt elég meleg. Az autó, ami... Első idő 53,427-es, az összidő 1 perc 41,133. Pont ezt akartam mondani, az autó, amit semmihez nem lehet hasonlítani. Nem sok mindenhez. Nyilván a korábbi MK1-nél egy jó 6-oskával gyorsabb, de egy szinten van egy e-golffal. Azért, ha választani kéne a kettő közül, inkább ezt kérném. És akkor finoman fogalmaztam. De 3/10-re van egy Golf 815 TSI-től. Nem az a furcsa, hogy volt egy Golf 1 GTI-nk, ami viszont Igen. egy másodperccel Ami van viszont előtte. ezredre egy másodperccel van előtte. És én azt gondolom, hogy annál gyorsabbnak kéne lenni az elmondottak alapján. Igen, egyébként ez érdekes. Tehát mert ugye Bár ez emlékeim szerint az sem feltétlenül volt széria, mert ott is van, hogy a tuningok között van. Aha. János, 53-427, ami ezredre azonos egy korábbi Golf 1 GTI-vel, ami egy picit azért tuningolt volt. Volt MK1-es Golfunk alap, annál Hát 6 ezredre másodperccel azonos, gyorsabb. csak egy másodperccel Ezredre lassabb. azonos, csak egy másodperccel lassabb. De 2/10-re van az Nem értelmes ember kezé vagyunk már. 2/10-re van egy e-Golftól, és 3/10-re a 8-as Golf 1.5 TSI-től. Hát ilyen nagyon furcsa kombo az a kocsi, iszonyatosan kemény, tehát mindenen átpattog. Úgyhogy emiatt Jobb ilyen, körbe menni mindent. és ráadásul így is a
féktávokon is pattog. Aha. Mert azt láttam, hogy az elmondottak alapján mi egy kicsit agresszívebb menést vártunk volna, és látszott, hogy tartasz tőle, akkor ez valószínűleg az keménysége Hát, miatt. meg ugye annyira nem tapad ez a gumi se, a kormány is ilyen nagyon furcsa. És a váltási idők voltak nagyon hosszak Hát nekem. az meg egy ilyen, itt van az 1-es és itt a 2-es, mert egy ilyen hosszabbító van rajta, az egész így lötyög. És ugye nagyon messze van az út, eleve az ilyen GT-ben nem volt egy ilyen bővi tudtam váltató, úgyhogy még ekkorát hosszabbítasz rajta. Tehát, hogy nagyon hosszú, olyan, mint egy teherautóváltókar kb. Aha, tehát az idő eltelik, mire áthúzod. Meg ugye a kuplungja is gyakorlatilag, mintha egy hűtőszekrényt kéne odébb tolni, olyan kemény, tehát hogy... Hát szinte. Tehát, hogy nem tudom, de hát vezettem már pár szinteres versenyautót, de... Akarnám mondani, hogy egyéb még egy kis szeletet, fehérjét, ha nem bírod. egyik sem volt ilyen kemény, tehát hogy igazából Csabikám, egy ilyen nézd meg. küzdősport ez inkább. érdekes lesz. Igen. Sajnos tapadás sincs sok. Ugyanakkor így, pont ezt mondtam a Csabinak is így, hogy az e-golffal van egy szinten, azért választani kéne, inkább ezt kérném. Bár Töltögetőshöz képest. nagyon kényelmetlen. Hát még. Pedig egyébként alattad is így elmozdult, az elején nagyon szépen húzta a hátulját, és úgy az első kanyarok nekem tetszett. Nyugodtan nyerd le. Majd elbeszélgetek magammal. Nyugodtan. Már foglalkozzál a tévéműsor. Mit számít ez a pár 10 000 néző? Veled együtt csámcsognak. Remélem jó étvágyat mindenkinek. A vasárnapi ebédhez. Furcsa. Ne, többre számított, vagy tehát jobbra számított. Már sokkal könnyebben vezethető rá. Ez inkább ilyen küzdés. Ő úgy döntött, hogy harmadikba hagyja a vágót inkább. Ami egyébként nem biztos, hogy veszteség ám. Főleg úgy, hogy egy iszonyat a váltás vele. Azért mondom, mert a váltási idővel baromi sokat szívsz. Viszont így meg ugye öblöget nagyon sokat, mert nem tudni, mikor tudja éppen lepallózni. Ő berakta egyszer harmadikba, és soha nem vette ki többet, ugye? Jól érzem? Jó. Igen, és ott is megpróbálja fenntartani inkább a fordulatot és rugdossa. Valószínűleg nem is annyira ortolós. Igen. Erre volt benne. Megnézzük, hogy ez a gurítás ez érte a forintot. Az első kör 53,215. 2 Összidő 1 perc 39,793. Az övé. Az is. Az övé a sztori, és egyelőre tudtunk menni, mert a korábban említett e-golfot így megveri 8 századdal, és gyakorlatilag 1/10-re van így akkor a 8-as Golf 1.5 TSI-től. Tudtál egy 2/10-et faragni az időből, Aztán. úgyhogy 53.2.15-ben akadtunk meg, így az e-golfot azért maga mögé utasította, és 1/10-re vagyunk a 8-as Golf 1.5 TSI-től, amit már ugye korábban is említettünk. És láttuk azt, hogy gyakorlatilag így, ha veled mentem volna, én is vezethettem volna, mert egyszer beraktad harmadikba, és legközelebb itt kivetted. Így van, ezt akartam, nagyon volt olyan autó, amivel egy fokozatban végig lehet csinálni, de ezzel meg lehet egyébként. Kanyarokban láttuk, hogy szenvedtél, hogy föntartsd a fordulatot. Egy kicsit, de cserébe nem nagyon fékeztem, és akkor így bedobod, aztán hogy nagyjából kijött belőle valahogy. Összességében. Kivédekezve ezt a hosszú váltási időt, úgyhogy azért próbáltam meg. Szokatlan vagy, szóval nagyon furcsa tényleg a nagyon pici kormánnyal, ahogy kormányozni kell, és elég sokat, tehát az áttétel az nem annyira direkt, kicsit ilyen gokártos az autó mozgása, de érdekes, tényleg nagyon alacsonyan van, és nagyon
pattog, úgyhogy nem lehet például egy pontosat fékezni vele ilyen hullámos úton legalábbis, mert tényleg kicsit így össze-vissza mozog alatta. Úgyhogy sima úton valószínűleg nagyon kis gokárt lehet, de ez hülyén hangzik, de túl hepehupás neki, hogy például egy pontosat tudjunk kanyarodni, vagy fékezni. Úgyhogy kicsit küzdősport. Picit jobbra számítottunk, de nincs ezzel baj, ettől függetlenül szeretjük ezt a kabriót, és köszönjük, hogy hozták. Egy kicsike szünet, és már is visszatérünk az NA MX-5-tel. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Most, hogy lekerestem Sasha Hein fiatalkori filmjeit, áttérhetünk az NA-ra, ami azért nagyon különleges egyébként, mert szerintem... Olyan boldogan mosolyod. Hát mert nagyon sok információt gyűjtök itt a német színészek fiatalkoráról. Már tudom, hogy 54-ben született. NA, főleg széria közeli verzió nem nagyon volt nálunk, tehát még a tulaj, aki hozta, ő is azt mondja, hogy azért nyilván nézik a lap timingot, és nekem is azok a rémléseim vannak, hogy azért, de hogyha valaki MX-5-öt hoz, mert tudják, hogy szeretitek, abban legalább egy kompresszor van, vagy turbo, vagy mindkettő. Az akkor, ha MB. Tudom. MB-t a széné tuningolva, Meg minden mást is. NC szerintem nagyjából talán Nem, ez nem tesztautóként rémlik. egy Igen. járt nálunk. És az ND meg már a... Hát ND minden szín, ilyen- minden kormány, minden modell. De széria. De széria, igen. Igen. Mert hát mi meg ugye vigyázunk a A miénkre. miénken nem is mentünk, nem? Nem, hát azért mondom, hogy Ja, jó, vigyázunk rá. persze, Hát mi vigyázzunk. mentünk volna. Hát persze. Hát nem nem indítjátok arra be. való. Tulaj kérdezte egyébként, hogy tuningba hogy maradjon nyitott lámpával, vagy lehajtott. Mesélj, mert egyébként azért alapvetően szemiszliket látok például rajta. Igen, de alapvetően széria, kivéve a más gátlók vannak benne, de Kivéve Akkor már. szemiszlik. meg szemiflik. De az most került rá nem olyan régen, előtte sima nyári gumi volt, meg van benne egy short shifter. De attól csak Az a két autót kiegyenlíti, mert azon van egy long shifter. azon elég long shifter van, és az nem jó. Ezen short shifter van, egyébként tényleg széria, tehát 117 lóerő, 950 kg, úgyhogy az alap MX-5. János, mindegyiket szeretitek, mit vársz ettől a nem fiatal, de cserében nagyon kis csinos változattól? Hát így a szemüszlikkel talán megy egy normális. Hát én régen szerencsére próbáltam mindegyiket. Ez az NA még azért nem egy merev kaszni volt, az NB-től indult el igazából az, hogy ez egy tényleg merev autó legyen. Ettől független legendás, meg ugye bokólámpa, meg minden szép és jó. Nagyon jó érzés vele menni utcán, de hát ugye pályázni nem feltétlenül jó, ha nem merev egy autó. Így talán a szemisztik sokat segít majd a helyzeten. Meg hát ugye nagyon könnyű, az mindegyik MX-5-nél az egy pozitívum. Játszátok le, és akkor valaki melegít, mert azért szemisztiket bőven kell, gondolom. És ezt Csabi fogja meg. Mit szólsz? Megyek. Jobb az idő, ki tudta nyitni az ujjaidat? Igen, ki jól Én van. is gyakorlom, csak nem Annyit megy. beszéltél a pornóról, hogy felállt az ujja. Amíg melegítesz, visszatérek Udóhoz. Addig elemez ki És Udót. tényleg Udót nézi. 11. MX-et. Kezd hideg lenni. És mennyire vicces, hogy az MX-5-ök a Mazdákat azt ilyen keretbe foglalják, mert a legjobb idő is MX-5, meg a legrosszabb is, mert azt meg vízen mentünk. Hé, csak én látom, mintha este lenne, vagy ez tényleg így van? Elment a nap. Mert mögöttünk egy ilyen szolid felhő, ha oda felnézel magad mögé. Azt hagyján, de magad mögé, ha felnézel, ott hófelhő Szerintem van. akkor fordulj meg oda. Hűha! Upsi! Akkor csúszik egy picit. Picit behajította, ugye? Jól érzem?
bebátorította. Bátor. Oda is, na! Pont ilyen kellően biztassa, nem? Hát itt talán később tudod gázt adni, De a balos, a hátsó az nagyon szép volt. Igen, ezekkel a kis súlyú játékszerekkel nagyon szerettek így keresztbe hosszába élni. Na most egyek kultúráltabb. Igen, elkezdett bemelegedni a gumi. kellemes. Abszolút. De jó is szerintem nézett az ki. a cserétgátló, az látszik, mert nem dőlünk ki. Nem akkor. dőlünk. Első kör 51,390, összidő 1 perc 37,212. Hát száraz időeredmények alapján az utolsó, mert ugye csak a vizes van mögötte, viszont azért az 1.5-ös 100 éveshez, meg a 2 litereshez mondjuk nincs óriás hátránya, sőt a Takumihoz sincsen, mert 3/10 belül vannak. Azért az elég jó. Igen. Hát jó, csak a semi-slick miatt. Igen, meg azért az autómű biztos, hogy számít. Igen. De cserébe meg ugye a lóereje jóval kevesebb ezeknél. Hát az 1.5-ösnél nem nagyon jó Az van. 1.5-ösnél nem, és a súlyuk mennyivel lehet több? Az is ilyen, az 1.5-ös 1000 kg alatt van. Igen? Tehát hasonló. Na, akkor az is nem olyan rossz eredmény. $51,390, ami a száraz időben teljesített 10 darab MX-5 közül a 10. hely, viszont előtte van 3 darab MX-5, méghozzá mindegyik ND, ugye egy Takumi, egy 1.5-ös 100 éves, meg egy 2 literes verzió, és ezek 3/10 belül vannak hozzá képest, ami Jani azt őket védte, hogy ezen semi-slick van, én meg ezt védem, hogy cserébe ez meg ugye az jóval régebbi. Persze, egyébként élményben teljesen jó, olyan birkózós a kormánya egy kicsit, nincs benne szervó. Kanyarodni jól kanyarodik, de ugye a lendületet meg kell tartani mindenhol, és ez nagyon short shifter, tehát amennyire az hosszú, ez annyira rövid, tehát mindig úgy tényleg? Tényleg. Ez már az? Igen. Úgyhogy arra oda kell figyelni. Egyébként nagyon jó, nem tépi szét az aszfaltot, de viszont kanyarba tök élvezhető. János, utadra engedünk, igen. Rajtnál nem volt egy acélos. Egyébként csak, hogy visszautaljak, konkrétan a piros Fiesta ST a nap elejéről, azaz X héttel ezelőttről megvan? Az előtt van konkrétan, és 4 századdal van előtte. Ez jobban fordul sokkal. Az meg nyilván az meg egyenesen ment. azért jobban ment egy kicsivel. Ez már emlékeztem erre az 51.4-re. Igen, hát ez a semi-slick az is sokat segít, igen. Még ha nem is egy hiper high-tech, de ez az autó, ez pont szuper. Tehát... Azt néztem, hogy ilyen nagyon szép pontosan, az első körben még kicsit talán csúszva, a másodikban már bemelegedve olyan nagyon pontosan tudtad uralni. Úgy viszonylag, igen. Nem szabad túlfékezni, és az a váltás miatt nehéz. Mert ugyanakkor meg vissza-vissza kell 2-esbe váltogatni, mert nincs ereje 3-asba. De tök jó. Jó vezetési élmény, tehát ugyanaz az élmény, mint egy MX-5-be, hogy vezetni tök jó. Hát továbbra is ott tartunk, hogy ez a hátulhajt, kicsit mókázós. Igen. Tök jó. Olyan kis kompakt. Ez még olyan nagyon kis kompakt. Vicces, hogy ott a szemei néznek előre, és ott közte lesel ki. Kis makány. Na mi a helyzet? Megfejtettétek Udo Brinkmann titkát? Dolgozom rajta. Manapság emlékszem, melyik autógyártó mutatott be utoljára egy
hasonló kaliberű élményautót? Mert én nem. Ez elmúlt. Hogy egy teljesen új modellt, És ami... egy picit az van, hogy ez rögtön. Értem, hogy zöld, meg villany, de és melyik az, ami az életről szól? Nem arról szól, hogy eljussunk A-ból B-be és minél kevesebben. Megvédjük a környezetet és inkább tömegközlekedve haladjunk. Szépen teszi a dolgát, nem nagy hanggal, de igen, most majd bemelegedett a gumia, most már egész szép éveket lehet vele autózni. Igen. Nekem még csúszkált, főleg Igen, az elején az első nagyon. körben az még látszott is, igen. Lehet, hogy ez még jó lesz. Bizony. Első idő 52,552, összidő 1 perc 38,839. Akkor nem. Ő egy másik pályán ment valószínűleg. 1,2-t kapott az első körön. Hát, hogy fáj az oldala. Mert egyébként ezt erővel kell kormányozni, egy Meg szervó. egyébként gondolom szűk is. János, kaptál bőséggel, na, egy ilyen táskával is haza lehetne vinni, 1,2-t kaptál az első körön, de egyébként meg kívülről ezt én a különbséget igazániból nem láttam. Milyen az élmény? Hát, amit mondott Csabi, én is kicsit néha kerestem a fokozatot, hogy biztos, hogy ez a... Ugye, hogy meg akar, aztán kicsit tovább megy, és azt hittem, hogy... Úgyhogy azt tudtam, hogy az első körön nem a célos, meg ugye belefulladtam a rajba kb. Az se jól sikerült, úgyhogy igazából tényleg az van, hogy egy viszonylag jó tempóba be kéne dobni a kanyarba, aztán utána meg valahogy bekanyarodik. Sokkal keményebb egyébként, mint amilyen át én vezettem, tehát ez is furcsa, hogy ez ilyen. Olyan gátló. Ez a gátló azért számít rengeteget, meg sokkal több a tapadás is, mint amit én át én vezettem. Összességében szerintem egy jó kis autó így. Szerintem fölösleges az ennyire rövid váltóút, mert egyébként maga nem megy be hamarabb. Mondta, hogy valószínűleg ki fog kerülni. Igen, mert nem megy be hamarabb a fokozatban, mert viszont ilyen akadós az egész érzet. Úgyhogy, de amúgy meg tök jó állapotban már tényleg nem is csavarodott annyira, amit számítottam volna, úgyhogy kellemes. Hölgyek, urak, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk. És akkor a Udo Brinkman féle filmet, azt majd nézzétek meg a BZ kedvéért, mert hát... Majd ez, mikor műsor. Visszatérünk majd még rá. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket Insta, Facebook, YouTube, kövessétek Udót is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Az egyes Golf telemetria értékei között azt láthatjuk, hogy a 60-as tempót 4,582 ezred másodperc alatt éri el, és hát a maximális gyorsulása nem annyira erős, 0,47 G. A maximális lassulás már egy picit jobb, 0,84 G, míg a maximális oldalgyorsulása egészen kimagasló 1,44 G Janitól az első sikán után. A maximális sebességünk nem annyira erős, 103,37 km/h. Igazából nincsenek óriási különbségek a Mazda és a Golf között, hiszen ha csak a maximális sebességet nézzük, nem egészen 5 km/h-val ment gyorsabban a Mazda, 108,49 km/h-val Csabi alatt. A gyorsulása cserébe lassabb, 5,238 ezred másodperc, mire egyáltalán a kocsi 60-nal tud menni. A maximális gyorsulási értékünk 0,64 G, míg a maximális oldalgyorsulás ennél az autónál sem rossz, 1,39 G. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.